Nem. Várj, ezt ledobtam 5 méterről. Látod magad? Ja, látom. Tényleg látod magad? Látom. Tényleg látod magad? Hallod, hegyes? Nem megyek fel mindenkit, de megbaszom az anyád. A szégyen basszom ezt. Hölgyös, szopnál le. A szőlygecibe tegyem most itt vissza. Anyád, figyelj, ugyanúgy tízik jönnek. No, húzzuk. Apád, megy apád. Sok kamion. Kamionos találkozók! Én is. Nem. Visszaraktam a sőt. De nem, téged nem akarnak fölni. Mert ezt vissza is nézem. Se így neki, így. Sikra ki a kanyarból, lássuk együtt. Hát, hogyha gyere. De hogy a törzsöndék mindig. Húzza már! Szép, vissza! Hókusz fej! Te vagy ez a törzsöndék Zoltán. Vissza! Jön, ne! Az atya. Állám ide! Nem nyilatkozok! Húzzon! Húzzon a picsába! A 2G, ott van. A 2G. Ezt most nem vagy, stoppod le. Nem stoppolom. Stoppod már neked! Nem stoppolom. Nem stoppolom le! Jó? Eltakarom a kamerát, bazd meg! Tudod, ez ki te fel akar mondani. De van, húzzuk már. Hozzá már! Nem húzom, bazd meg. kamerába. Én vagyok a reporter. Ádám, gyere erre! Várjál, még higélyesítik magukat, meg bevallják, hogy szerelmesek egymásba, addig elmegyünk. Gyere, filmezzünk köcsöket! Azokat? Én azért mondtam ám azt, állj már az anyád vagy! Akkor tudsz rá ember, ha nem akarod Hallottad? Vitted a kamerába? Akkor mi azt mondtam, jó? És akkor kezdett te így szalni. Csak egy órán láttál. Nem, körülbelül egy olyan 10 másodperc. Akkor nem lesz pingott. És te vagy És? Gesztus köszön. Szóltál. Nekem egy van? Nekem nincs. Sapkozik. Mindenki húzza a sapkát, mínusz 10 fokot fog mondani. Itt a hajam. Engem hajam meleg. Sosem kell a hajam. Rövid alját. Ti most mit csináltok? Hát de mi lehet, hogy azt téged Azt is le táncolnak? kell videózni. A karcsikával akarom táncolni. Akkor vagy itt csak. Szintjének ezt kell. Állj már, hogy és kurva anyád! Ezeket mind kivágom, amikor engem szítsz, és akkor egybe fogom vágni. És akkor egy lejátszom neked. Azt is mutasd, ami a kezeden van. Nem tudom. Ha ezt elolvasod és lány vagy, akkor megbaszlak. Te tudod, kit baszok meg? Hát tudom, te két kurz vagy. Olyan kicsi vagy, olyan fura, az ilyesik meg olyan nagy. Oké. Ne. Ez már sírtégok.